Mit ittál, Gyuruska? Bútorítőből viszki. Világhírű zsebetsző vagyok, meg világhírű tolva, meg széllámos. Eladtam a Váci utcát, meg a világon összesen milliárdosan minden sem. Tényleg, és annyi lóvét követtünk a Világbankból, nem meg a Világbankból, hogy tényleg most már kocsiba nem tud betenni, vagy 8 dipotlávatáska, ilyen nagy vastag. Az kb. 770 milliárd dollár. Igen? Igen. Jó van, Gyuruska. Ingatlan, tőzsde, a szerencsejáték, mindenféle dologban benne vagyunk, és mi nyerünk világviszonylatban, mert Lolika előbb-utóbb tőzsdecápa lesz, én meg mint hirdető, kerítő ember, mint észkombány, mint Zolibácsok át minden van. Kocsitól elvesztettem 4 millió dollárt, de az visszajön Zolika, amely megvárom, hagyd dobálják be a lóvét, ezt kiveszik, tudod? Mennyit vesztett, Gyula úr? 4 millió dollárt. De hát én mikor megfogtam Zolika a jackpotot, mert Monte Carloba 60 millió forintot kiadott a gép, csak egy csávó elfutott a pénzzel. De már kergetik őt, úgyhogy meg lesz a Zolika, semmi gond. Már le lesz téve. Jó van, Gyuruskám. Kurva, de most Megnézte, kurva? Megnézem a kocsiba. És mivel nézte? Nagyítóban.